Kedves hallgatók, a következő percekben bizonyságot fogtok hallani. Köszönjük, hogy hallgattok minket! Szeretettel köszöntelek benneteket, kedves rádióhallgatók! A következő egy új bizonyság sorozatot kezdünk el itt a Keresztény Zenei Rádióban. Ebben a részben Gyuri fogja elmondani a bizonyságát. Köszöntelek, Gyuri, és örülök, hogy megosztod velünk és a rádióhallgatókkal a bizonyságodat. Én is köszöntök minden kedves rádióhallgatót, és kívánom, hogy engemet is az Úr megérintett egykoron, hogy benneteket is érintsen meg minél hamarabb, és átéljétek azt, amit én is átéltem. Azt szeretném először tőled kérdezni, hogy beszélj egy kicsit, hogy milyen családi háttérből jöttél, hogy esetlegesen vallásos háttérből, vagy pedig teljesen sima, egyszerű családból. Igen, hát az idén leszek 62 éves, és ugye 62 évvel ezelőtt, mikor megszülettem, akkor az én szüleim és felmenőim, nagyszüleim is katolikus vallást vallottak. Én egy olyan országban születtem, ahol államilag ugyan nem volt tiltva a vallás, de nem jó szemmel néztek a vallásos emberekre. Akkoriban ezt az országot úgy hívták, hogy Jugoszlávia, és egy ilyen szocialista államberendezkedés volt, ami azért is említem meg, mert ez eléggé befolyásolta később az iskoláztatásomat, az oktatást, és egy ilyen millióbe, egy ilyen családba és társadalmi állapotba születtem, ahol ugye az államban szocializmus volt, ahol tagadták az Isten létezését, viszont a családom egyfajta vallásos megszokásokat vagy vallásos dolgokat gyakoroltak, mert nem mondhatnám el azt, hogy nagyon hittek abba, amit vallottak. Kivétel volt ez alól a nagymamám, aki egy nagyon erős, meggyőződéses katolikus hölgy volt. Ő még lánykorában apácának szeretett volna állni, de utána nagypapám keresztbe húzta ezeket a terveit, és ugye az apácából egy édesanyja lett, és hát körülbelül ennyit mondanák a háttérről, amiben én beleszülettem. Volt-e valaki itt a családban, aki úgymond hatással volt rád, hogy Istennel elkezdjél foglalkozni? És utána hogy ismerted meg magát Isten? Tehát hogy kerültél kapcsolatba Istennel? Hát ebbe a korai életszakaszomban, megszületésem és utána egészen 18 éves koromig nem volt senki, aki akár bizonyságot tett volna Istenről, vagy elmondta volna személyes megtapasztalásait Istennel való találkozásáról. Inkább olyan emberek vettek engemet körül, akik vagy ateisták voltak, vagy pedig vallásos emberek, akik egyfajta valláshoz tartozónak mondták magukat, de külön választották a saját privát életüket a felfogásuktól, a vallásuktól. Úgyhogy az ő vallásuk, a keresztény vallásuk az nem képezte a mindennapjaikat. Ugye volt, a szüleim nem is jártak nagyon templomba, nagymamám, ő nagyon, ahogy mondtam az előbb, nagyon erős katolikus hívő volt, és az ő úgymond kényszerére nekem is ugye végig kellett mennem azokat a stációkat, amit egy katolikus fiatalnak végig kell mennie. Voltam gyónó, első gyónó, utána első áldozó, utána később meg bérmálkozó. Nekem is minden vasárnap kellett menni a templomba, de alig vártam, hogy vége legyen a misének,
és mindig a korábbi misét választottam, a 7 órásit, hogy már 3-4-8-kor már repüljek hazafelé a templomból. És hát ez csak egy ilyen kényszer volt a részemre, hogy meglátogassam ugye a miséket. Ez mellett még hittanra is beirattak, ahol egy alapfokú keresztény képzést kaptunk Istenről, Jézusról, ugye, meg hát amit ugye a hittanon tanítottak, de még a pap, aki a hittant vezette, még ő se tudott egy olyan benyomással beszélni nekem Istenről, hogy ez engemet megfogott volna. Valahogy ott is az volt a benyomásom, hogy egy olyan Istenről beszélnek az emberek, akikkel nincs valójában személyes kapcsolatuk, csak elméleti szinten hallottak valamit róla, és tudnak valamit róla. Úgyhogy nem volt senki a környezetemben, aki egy másik utat mutatott volna. És talán ennek köszönhetem is, hogy az elején említettem a bizonyságomnak, az is nagy befolyással volt az életemre, hogy ez egy szocialista ország volt, ahol a tanrendszer és a tanügy úgy volt beállítva, hogy a gyerekeket már eleve arra tanították, köztük engemet is, hogy Isten nem létezik. Ugye Isten, hogy Marx mondta, vagy Lenin, már nem tudom pontosan, hogy az egy drog, egy ópium az emberek számára, és nekünk azt mondták, hogy ezt csak az emberek találták ki, hogy félrevezessék az emberiséget, és ez csak az öregasszonyoknak a hobbija, szórakozása. Ugye hát akkoriban még nem volt nagyon tévése, meg internet pláne nem, és azt mondták, hogy hát az öreg asszonyok nem tudnak hova menni, akkor elmennek a templomba. És ezek a hatások, ugye, hogy a szüleimnél, a felmenőimnél nem nagyon láttam egy újjászületett, sőt, sehogy nem láttam semmiféle újjászületés, semmiféle meggyőződéses kereszténységet. Ez mellett ugye az iskolában meg állandóan azt tanították, hogy Isten nem létezik. Ez elvezetett engemet egy olyan pontra, amikor én saját magamat ateistának vallottam. Úgyhogy abszolút nem tudtam már hinni abba, hogy egyáltalán létezik Isten, aki teremtette a világ mindenséget. És egy ilyen meggyőződéses ateista lettem, aki én is ugyanúgy vallottam, a többi elvtársaimmal ennek az isteni nem létezését, és hogy az ember itt a központ, a humanizmus a központ, és ugye így kerültem utána középiskolába, majd pedig a középiskola befejezése után a katonaságba. Egy évet kellett szolgálnom, és utána az volt a tervem, hogy beiratkozok egyetemre, történelem szakra, és történész szerettem volna lenni. Igen, egy kicsi ellentmondást éreztem abban, amit mondtál, hogy egyrészt kötelezővé tették, hogy járjál, vagy hát beírattak ugye hittalra, meg ilyen helyekre, meg járjál templomba, de a másik oldalon pedig azt mondták, hogy az ember a lényeg, és nem az Isten, mert csak ki van találva. És ezután akkor hogy kerülték kapcsolatba Istennel, hogy egyik oldalon ezt mondták, hogy nincs Isten, vagy hát nem létezik, vagy ember a fontos, a másik fele meg, hogy hát menjél el hittalra, meg járjál templomba, de viszont akkor hogy kerültél Istennel kapcsolatba? Igen. Jó a kérdés, hát a válasz erre az, hogy nem ugyanazok az emberek mondták, ugye a nagymamám részéről jött az a kényszer. Érdekes, hogy a szüleim azért küldtek templomba, hogy a nagymamának kedvezzenek. Nem, ők lehet, hogy nem is küldtek volna, mert a szüleim se jártak templomba, sőt, talán, ha jól emlékszem, még a karácsonyi éjféli misére sem mentek el, meg húsvétkor sem, amit mondjuk a legtöbb katolikus hívő ugye azért megtesz, hogy évente kétszer ellátogat a templomba, de a szüleimtől még ezt nem emlékszem, hogy bármikor láttam volna. Ha
templomba csak akkor, amikor ugye esküvő volt, mennyegző, és akkor ugye a ceremónia a templomba volt, de mi így, hogy ők maguktól elmentek volna, nem. Amott az iskolában meg ugye ott nyomták az evolúciót, hogy hogyan alakult ki az élet a Földön, hogy nem teremtmény az ember, hanem csak egy folyamatnak a végterméke. És hát ez a kettőség harcolt bennem, de mivel az egyház részéről nem találkoztam olyan emberrel, aki hitelesen tudta volna nekem Istent bemutatni, ezért végül is ugye győzött az ateizmus, győzött az evolúció, győzött az úgymond tudomány, ha bár most utólag már látom azt, hogy a tudomány az nem mond ellent az igének, és hát ez vezetett el odáig, hogy Isten tagadóvá váltam, és abszolút nem hittem Isten létezésébe. És válaszolva a kérdésedre, hogy kerültem mégis kapcsolatba Istennel, hát egy elég pacifántos út vezetett el engemet Istenhez, és tényleg sokszor az embernek az élete úgy alakul, hogy nem is gondolja, hogy a legrosszabb vagy a legnehezebb pillanatokból valami jól tud kipattanni. Az én életemben pont ez történt. Egy kicsikét korábbról kell kezdenem az eseményeket, hogy megértsétek az én állapotomat. Én egy elég jó tanuló voltam az iskolában. Nálunk azt úgy hívták, hogy Vukovac, az azt jelenti, hogy a 8. elvégzése után azok, akik színtiszta ötösek voltak az iskolában minden évben, minden tantárgyból, azok kaptak egy ilyen Vuk diplomát. Vuk Karadžić a szerb irodalomnak egy nagyja volt, és a legjobb tanulókat ezzel a diplomával dicsérték meg és ismerték el a tanulmányaikat. Na hát ezt a diplomát én is megkaptam, úgyhogy kiemelkedő diák voltam, nem csak az osztályban, hanem az iskola szintjén is. És ezt még a két alap középiskolában is, sőt még a szakiskolában is utána folytattam. Úgyhogy mondhatom azt, hogy az első osztálytól, az elemi első osztályától egész a középiskola végig, a technikum befejezéséig nekem az évvégi bizonyítványban nincs rosszabb jegyem, mint az 5-ös. Ugye nálunk az 5-ös volt a legjobb. De ezt miért kellett, hogy elmondjam? Azért, mert ez egy olyan stressz állapotot alakított ki az én életembe, hogy az idegrendszerem az nagyon megviselte. Mivel ugye állandóan volt bennem egy nyomás, és érdekes, hogy ez nem a szüleimtől jött. Ők nem követelték meg tőlem, hogy én ilyen jó tanuló legyek, ezt valahogy én magamtól nyomtam magamat. De mivel ugye nem minden tantárgyból voltam úgymond zseni, hanem voltak olyan tantárgyak, amik igenis nagyon nagy erőfeszítést igényeltek tőlem, hogy a végén 5-öst kapjak belőle. Ugye ez egy állandó stressz helyzetet alakított ki az életemben, mivel nem engedhettem meg magamnak a rosszabb osztályzatokat, és ha netán becsúszott, mert volt olyan is, hogy becsúszott egy 3-as, vagy 4-es, vagy ne adj Isten egy 2-es, akkor azt tisztára padlót fogtam, és napokig szinte rosszul éreztem magamat, és egy nagyon rossz lelki állapotot idézett ez elő belőlem. Tehát felállítottál magad számára egyfajta olyan mércét, amit hogyha, mit tudom én, egy nagyon jó szintet kitűztél, és hogyha attól rosszabbat értél el, akkor talán még emiatt vádoltad is magadat, vagy valami ehhez hasonló, hogy hát miért nem sikerült a legjobb, amit akartam, miért ez? Igen, hát ezt úgy hívják, hogy maximalizmus, hogy vannak olyan emberek, akik az életben mindig a maximumot akarják. Én most lehet, hogy egy kicsit ilyen ellenmondásos, mert továbbra is hallom azt, hogy egy embernek mindig a legjobbat kell, hogy adja. Csak
A probléma ott van, amikor a határainkat, a képességeink határait valahogy nem akarjuk elfogadni, és hogyha egy bizonyítás ugye meghaladja mi képességeinket, akkor viszont, mivel nem tudjuk ezt elfogadni, ez visszaüt a mi idegrendszerünkre, és kikezdi az embernek az idegeit. Ugye nálam is ez történt, hogy egy borzasztó, nagyon magas vérnyomásom volt, arra emlékszem, hogy volt nem egyszer, nem kétszer, amikor a tanár felszólította, ki kellett menni a táblához valami példát megoldani. Fölkeltem a padból, és mire odaértem a táblához, hogy minden elsötétedett előttem egy-két másodpercig. Szóval nem ájultam el, meg nem estem össze, de úgy nem láttam se a táblát, se semmit. Úgy ez a magas vérnyomástól, úgy hirtelen fölálltam a padból, és mire oda mentem, úgy elveszett minden körülöttem, de utána visszajött, úgyhogy hát fiataloknál ugye a magas vérnyomás, azt még a szervezet valahogy tudja tolerálni. De viszont nagyon ideges voltam. Például emlékszem, hogy nagyon szerettem a zenét élvezni fülhallgatóval, akkoriban még lemezjátszó volt, gramofon, és volt, hogy föltettem a fülhallgatót, becsuktam a szememet, és akkor már akkor szerettem a komolyabb zenét, különösen a hangszereléseseket, amik csak hangszerek voltak, különösen szerettem az akusztikus gitárt, a szájharmonikát, és volt többször, hogy így átadtam magamat a zene élvezésének, és volt egyszer vagy kétszer, hogy édesapám valamit akart szólni hozzám, és megérintett. Persze ugye csukott volt a szemem, nem láttam, és erre, hogy megérintett, olyan dühbe gurultam, hogy elkezdtem apámmal üvölteni, amit előtte soha nem csináltam. És ez engemet is úgy meglepett, hogy mivé válok, mi van velem, miért vagyok ennyire ideges, miért vagyok ennyire feszült, mi az, hogy engemet megzavarnak, és így reagálok, hogy nem tudom ezt jobban kezelni. Úgyhogy körülbelül ilyen lelki állapotban voltam 13, 14, 15, 16 éves koromban, és ez csak fokozódott, ugye. Van még egy másik érdekes momentum, amit érdemes itt megjegyezni, hogy a 8 szellemi után édesapám rábeszélésére, de viszont nekem is tetszett az ötlet, úgyhogy ez nem teljesen ő beszélt rá, de ő vetette föl az ötletet, én meg nekem megtetszett a dolog, az volt, hogy katonaiskolába menjek. Egy biztosított karrier volt, jó fizetéssel, jó iskoláztatási körülményekkel, és mielőtt befejeztem volna a 8 ellemit, akkor elvittek engemet. Volt ilyen orvosi vizsga először a szülővárosomban, utána azon átmentem azon a szűrővizsgán, utána el kellett mennem Szarajevóba, ott viszont egy ilyen nagyobb szűrővizsgálaton estünk át, voltak tesztek, azokon meg kellett felelni, átmentem rajtuk, jók voltak az eredményeim, utána pedig egy nagyon mély és aprólékos egészségügyi vizsgálatnak tettek ki bennünket, és emlékszem, hogy minden vizsgán átmentem, hát egészséges gyerek voltam, nem volt velem semmi baj, de viszont az utolsó az ilyen pszichológushoz mentünk, és ő a kis kalapácsával elkezdte ütni a csuklómat, meg a térdemet, és amikor a csuklómat ütötte, akkor az izom így a kezembe úgy megugrott, amikor meg a térdemet, akkor ugye kilengett a lábam. És ez valami jelzés volt az ő számára, nem mondta el, hogy mi, de valami nem tetszett neki, és szerintem itt jött ő rá, hogy az én idegrendszerem az nagyon túl van feszülve, nagyon túl van spanolva, és utána még csináltatott velem több vizsgálatot, és ez volt az utolsó vizsga, ezen át még akkor én lehet, hogy ma nem itt ülök, hanem valamilyen katonatiszt háttérrel rendelkeznék, de elbuktatott, úgyhogy nem vettek föl az iskolába, és ez egy újabb sok volt az én életemben, de itt ezt azért mondtam el, hogy tényleg
az idegrendszerem az annyira meg volt viselve ugye már ebbe a korba, hogy ezt így jött felszínre. Szerinted amiatt lehetett, hogy olyan célokat tűztél ki magadnak, hogy mindenben a legjobbnak kell lenned, és ha nem sikerült, akkor az úgy megviselt? Igen, ez egyértelműen az volt, és én nem láttam azt be akkoriban, hogy ez mennyire káros, és hogy mennyire tönkreteszi, vagy tönkreteheti az emberi kapcsolataimat, ugye, mert ott is magamat az elithez soroltam, eléggé beképzelt diák is voltam, ugye, mert az osztály legjobbja voltam az iskolában, és a legjobbak közé tartoztam. És ugye a konfliktusokat, amik az osztályon belül, vagy más emberekkel kialakultak, azokat viszont nem tudtam nyugodtan, higgadtan kezelni. És hogy már említettem, édesapámmal is, ha bár nem vesztünk össze, meg nem volt ilyen késre menő problémáink, vitáink, de azért kezdett ugye el mérgesedni a kapcsolat vele, mert ő nem értett engemet meg, én nem tudtam nyugodtan kezelni őt, és ez gondolom már akkor kimutatkozott az ilyen emberi kapcsolatokban. És hogyan találkoztál akkor Istennel, hogy esetleg kérted őt, akár spontán formában, vagy egy ima formájában, hogy mi volt az, ami ebből tégedet ki tudott hozni? Igen, az volt a helyzet, ugye, hogy 18 éves koromban kötelező katonai szolgálatra kellett mennem, és mivel az életrajzomon látták azt, hogy én katonaiskolába akartam előtte menni, sőt, még azt is hozzá kell, hogy fűzzem, hogy én beléptem önkéntesen a Jugoszláv Kommunista Pártba, ugye párttag lettem, és ezekkel az előzményekkel és háttérrel azt gondolták ott a sorozáson, hogy hát ez a mi emberünk, ebből lesz egy jó káder, és beraktak engemet egy ilyen altiszti képzőbe, ugye, amit utána, hogyha leteszek, akkor először leszek egy ilyen őrvezető, utána tizedesi rangot kapok, majd mikor leszerelek, akkor ilyen csapatvezetői ranggal hagytam volna ottan a hadsereget, és később, ugye, amikor majd tartalékos leszek, ott még aztán lehetett följebb menni egész, ha jól tudom, a hadnagyig, de ebben most nem vagyok benne biztos. De hát egy ilyen szerepet szántak nekem ott a katonai sorozáson, és ennek megfelelően engemet beraktak egy ilyen tizedes képző központban, ami 6 hónapon át tanítottak bennünket, ugye hogyan kell először hogyan kell harcolni, utána pedig tanítottak arra, hogy nekünk hogyan kell majd kiképeznünk az újoncokat, akik majd jönnek. És 6 hónap után, ugye amikor letettük ezt a vizsgát, mert erre is vizsgázni kellett, megkaptuk a tizedesi rangot, és akkor utána egy olyan csapathoz, egy olyan városba vezényeltek bennünket, ahol az újoncokat viszont nekünk kellett már, úgyhogy nekem is volt 10 emberem, akit tanítanom kellett a katonai életre, csínjára, bínjára. Na most azt tudni kell, hogy azok az emberek, akiket beosztottak alám, hát egy ilyen szedett-vedett társaság volt köztük ilyen bűnöző, aki börtönből szabadult, ugye letöltötte a büntetését, akkor volt olyan, aki elég gyenge idegzetű volt, és mégis besorozták. Őt még a mai nap se értem meg, hogy tehették be a katonának, de valahogy az volt az érzésem, hogy már annyira megöregedett, ami 27-8 éves lehetett, hogy épp nem akarták, hogy soha ne legyen katona, hanem na mielőtt még, mert volt egy olyan szabály, hogy nem tudom hány éves kortól már nem vihetik többet katonának az embert, és őt akarták, hogy mielőtt belelép abba a korba, na akkor a végén elvég. Szóval ilyen labilis idegzetű ember is volt egy a csapatomban, akkor volt egy beográdi ilyen maffia
hátterű valaki. Úgyhogy elég ilyen szedett-vedett társaság volt, és ugye ennek az lett a következménye, hogy jó megkeserítették az életemet. Azt esetleg, ha még valaki nem volt ilyen helyzetben, elmondom, hogy tizedesnek lenni, az az egyik legrosszabb helyzet volt, mert ugye két tűz között van az ember. A katonákkal alszik együtt, velük van, eszik, megy a gyakorlatokra minden, és ugye minden nap hetszelik, meg bántsák az embert, amott meg ugye a tisztek meg fölülről nyomják az embert, hogy kell, hogy egy fegyelmet tartson, és ez a két tűz között ugye elkezdtem őrlődni. Éppen azt akartam megkérdezni, hogy akkor most amúgy is úgymond a lelki állapotod, vagy hát, hogy ilyen ingerdékeny voltál, meg mit tudom én, vagy a két tűz közé bekerültél, az csak még dobott úgymond a dolgokon, hogy föntről is, meg lentről is, így két tűz közé kerültél. Igen, ez már akkor ugye megtépázott, megfeszített idegrendszeremre nem volt jó hatása, nem tényleg elvezetett egy olyan pontra, amikor azon kezdtem el gondolkozni, hogy mit kéne csinálni, hogy ebből az állapotból kijöjjek. Ugye akkoriban nekem két megoldás volt elképzelhető. Az egyik az, hogy megszökök a katonaságból, ami ugye bűncselekmény, elkapják az embert, akkor börtönbe csukják. A másik pedig az, hogy idegösszeomlást fogok átélni, úgyhogy elveszíthetem a józan eszemet. És ez a idegállapot vezetett engemet ahhoz, hogy életemben az első imát elmondjam. Talán még annyit el kell, hogy mondjak, hogy időközben az én unokatestvérem, aki fél évvel fiatalabb tőlem, ő megtért Istenhez, és elkezdtünk levelezni. Ugye akkoriban nem voltak még ilyen mobiltelefonok, meg mit tudom én. Úgyhogy levélen keresztül tudtunk értekezletni, és ő tett nekem bizonyságot, hogy neki milyen volt a találkozása Istennel, és ő volt az első ember az életemben, akinek a vallásosság nem ugyanazt jelentette, mint nekem kisgyerekkoromban, hanem egy olyan ember volt, aki megtalálta úgymond Istent. És ő kezdett el nekem írni Isten létezéséről, de én mondom, olyan kétségekkel, meg kételkedően fogadtam az egészet, úgyhogy nem is nagyon foglalkoztam, meg mentem bele az ilyen vitákba, levelekbe. De viszont gondolom az ő hatására, amikor legkritikusabb napomat éltem talán át, ezt soha nem felejtem el, egy délután, ebéd után volt egy ilyen 1,5-2 órás pihenő szakaszunk, akkor lefeküdtem az ágyra, és azt mondtam, és csak elkezdtem gondolkozni magamról, hogy na most akkor mi lesz, megszökök, vagy az idegemnek vége. Úgy szerintem ösztönszerűen jött bennem egy olyan felkiáltás, azt mondtam, hogy Istenem, ha létezel, ha valóságos vagy, akkor segíts rajtam. És abba a következő másodpercben, hogy én ezt kimondtam magamba, egy fantasztikus békességet éltem át. Életemben olyan békességet még soha nem tapasztaltam meg. És nem tudtam, hogy ez most honnan jön. Szóval nem úgy volt, hogy én magamnak ezt beképzeltem. Mondom, ahogy kimondtam ezt a kis rövid imát, következő másodpercben már egy fantasztikus békességet éreztem át. És akkor kezdtem el gondolkozni, mit is mondtam én, hogy Istenem, ha létezel, segíts rajtam, és valami történt, valamit megtapasztaltam. Na és ez volt az a megtapasztalás, amit utána soha az életemben nem tudtam nem megtörténnek mondani. Nem lettem mindjárt hívő, nem törtem össze mindjárt, ahhoz elég kemény voltam, de viszont ettől a ponttól kezdve kezdtem egy kicsikét lágyulni, puhulni, és lehetőséget adni Istennek, hogyha tényleg ő létezik,
akkor bizonyítsa be nekem, hogy ő létezik. Mert már most egyszer ugye bizonyított, hogy megérintett, amikor fölkiáltottam, de ezt nem tartottam elégségesnek, úgyhogy én további érintéseket akartam, amit utána Isten meg is adott, és ahogy leszereltem a katonasságból, ez körülbelül olyan 9-10 hónapos katonai szolgálatnál történt. Ugye 1 évet voltunk akkor katonák az egyetem miatt, és mielőtt leszereltem volna, akkor kezdtem így el Istennel foglalkozni komolyabban. Ez egy nagyon érdekes és jó történet. Körülbelül 2 éve ismerjük egymást, lassan 2 éve lesz, és én nagyon örülök, hogy ezt elmondtad, és nagyon jó volt hallgatni ezt, hogy legalább én is még jobban meg tudlak tégedet ismerni, úgyhogy köszönöm, hogy elmondtad ezt a bizonyságot, és a rádió hallgatóknak is köszönöm, hogy velünk tartottatok, és hallgassatok továbbra is bennünket a Keresztény Zenei Rádióban. Sziasztok!